Igazából az egy bajom, hogy nem sikerült elindítanom eddig. Kezd előről, mert csak most kezdtem el venni. Hát akkor indikálsz, ezt nézzük el. Ne, a porszívós részt kezd előről. Ja? Neked fordulni? Mi? Neked fordulni? Onnantól igen. Úgy, meg folyós geci. Azt a kurva! Még folyós! Rendesen szaga van vagy. Ő egy napja ott áll, mégis mire számítottál? Hát, hogy kiszárad, azt csak följön, azt Hogy megköt, mint a beton, azt így egybe leemeled. Ugye körbe kellett volna ahhoz zsalúznod. Mi azt is, hogy 3 napig csináljuk, és az nagy jó. Jó, mert nem értetek hozzá, bassz meg. Ja, biztos. Na, szóval, eddig csak a szőnyeget basztuk szét, mert úgy összerókázta, hogy kimarta a szint. Azon kívül Azon kívül a függönyt én lebasztam a függönyt, meg ez a fasz széttépte az öreganyjának a kedvenc hálóingét. Ez valami ronymá úgyse kell. Beletépett egy akkorát, ja nem, ez hálóing, ez még kell. És egyelőre ennyi mindent basztunk szét. Körülbelül. 3 napja vagyunk itt. Ez úgy, Az nem is sok. leosztásban is egy szar van. Egy elmosás. Amúgy ez nem is rossz így. Mondjuk szerintem tegnap basztunk el mindent, nem? Nem, a függöny az már vasárnapi. Igen. Ja. Csinálhatná egy gyorsabban, bazd meg, mert izé van. A kameraman már unja, bazd meg. Ott még egy kicsi van a sarokba. Ott azt még szedjed fölfelé, azt tudom még egyszer főmosó. Aztán teszel oda újságpapírt, hogyha megint odahánynál, úgy könnyebb legyen, bazd meg. Amúgy, Vagy- hogyha lementem volna, sokkal egyszerűbb dolgok van. Vagy a bőröndödet, bazd meg, odahúzod, és akkor rendben vagyunk. Ahogy gondoltam én is, hogy a fölöndöknek a tetejére kéne, de... Amúgy meg kurvára lehánytad a telefontöltődet is. Szerintem hánytál és utána dobtad arrébb. Nem pedig arrébb dobtad és hánytál. Mi az elcsőle van hányva? Hát még az is lehet, hogy azon is van egy kicsi. Undorító vagy vagy. Vagy is az. Én nem akartam hányni. Hallod, rohadjál meg! Eladó a felvétel, eladó jó pénzért. Kasszasiker, ez bazd meg. Ilyet még a másnaposon sem csináltak nagyon. Tudod mi a baj? Hogy nem tudok másnapos lenni. Évek óta? Évek óta, bazd meg. Viszont egész jó, nem? Már nem olyan Ezt is használd. Nem már, belebaszik a hajtás. Hagyd már egy pólót kölcsön. Itt nem akarom azzal. A nénikédet. Na. Ugye, hogy azért van ott egy kurva nagy csík. Mintha odaszartál volna. Lehet nem csak hánytál? Ez egy kicsit látszik. Azért. Mert megszárad, megnézzük, bassz meg. Jó, majd utána megint.